Tudományos Technológiai Egységének szervezett, azaz röviden FT-nek a következő estjén, ahol az előadó Vasút Mátyás, a Wigner Fizikai Kutatóközpont Részecskés Magfizikai Kutatóintézet elméleti fizikai osztályának a gravitációs csoportjából, és az Einstein-teleszkópról lesz szó, ennek mindenféle vonatkozásairól, tudományos mérnöki és alapozásról. Igen, ez róla szó. Ja, bocsánat, a dolog jellege mindenki kérdezem, hogy szeretne, és szabadon. Hátul van te, aki szeretne látni, meg a kérdezem. Menet közben is újra töltök az öbréjét, és hiszen köszönöm. Szabad! Einstein-teleszkóp. Szépen kérdezek. Szépen. Még van. Utolsó pillanat. Köszönöm szépen. Van még? Jaj, köszönöm szépen. Einstein-teleszkóp. Vagy szék. Szék is. Azt kell mind a kettőt. Jól toljuk ki aztán. Köszönöm a felkérést és a lehetőséget, hogy a kutatási témámról, a gravitációs hullámokról és az Einstein-teleszkópról itt beszélhetek. Ez az intézetünkben az egyik úgymond a gravitációs csoportnak az egyik fő iránya, és ebben szeretnék egy rövid bevezetőt nyújtani, és tényleg ilyen beszélgetős, társalgósra gondoltam én is, úgyhogy nyugodtan állok elébe a kérdéseknek. Hogy miről lesz szó, először is a gravitációs hullámokról és a detektorokról. Az Einstein-teleszkópnál nem tudjuk elkülöníteni a jelenlegi detektoroktól magát az Einstein-teleszkópot. Tehát itt több lépésben történik a fejlesztés, az Einstein-teleszkóp lesz a harmadik lépés, és ugye most vagyunk a másodiknak az elején, az elsőnek a befejezésén, tehát mindenképp beszélni kell egy kicsit a jelenlegi detektorokról. Az Einstein-teleszkóp kapcsán egy kis kitekintés, hogy Magyarország csoportunk hogyan tud, milyen lehetőségek vannak ebben a projektben való ide csatlakozásra, a magyar részvétel szempontjából. Maguk a gravitációs hullámok, azokat Einstein már megjósolta, röviden, miután felírta az egyenleteit azután. Itt látható ez az egyenlet, ami az általános relativitási elméletnek a gyenge tér közelítésében érvényes egyenlet. Pillanat, rögtön Megvan már. Tehát a Minkowski tenzor, tehát igazából ez egy hullámoperátor magára a H mennyiségre, ami nem más, mint a Minkowski metrikától, tehát a Minkowski metrikától való eltérése magának a mértéktenzornak. Tehát ez egy ilyen hullámegyenlet, a második idő derivált, ugye ez egy diagonális mínusz a Laplace. És ennek a hullámegyenletnek a forrása nem más, mint a téridőnek az anyagi összetétele, ez a tauval van reprezentálva, megfelelő konstansokat írtam ide. És tehát mivel itt a sík hullám, tehát itt egy vagy egy per c négyzet van, tehát igazából itt a tau most már energetikus tenzor lenne? Igen. Hát bővebb értelemben a pseudotenzor, tehát maga az energiaimpulzus tenzor plusz a magasabb rendű járulékok a H-ban, minden oda átpakolva, de tehát azért van általánosan. Tehát tényleg az, hogy itt a sík térben érvényes hullámoperátor szerepel, tehát maguk ezek a gravitációs hullámok a fénysebességgel terjednek ebben a közelítésben. Egy erős gravitációs térben mi van, az más kérdés, de ebben a gyenge tér közelítésben, tehát a naprendszer közelében, ahol a gravitációs potenciál nem olyan erős, akkor ez érvényes. És ebből az egyenletből látszik, hogy ezek a hullámok igazából nem mások, tehát mire vonatkozik a hullámegyenlet? Erre a H mennyiségre, ami a metrikának a komponensei, tehát igazából maga ez a téri, ahogy a metrika írja, az változik így hullámszerűen. És hogy miről szeretnék beszélni, igazából, hogy tehát ez a kis egyenlet mára ilyen nagy port, pavart, mi minden épült ez köré, mi mindent szeretnének ezzel kapcsolatban kiszámolni, megmérni, tehát igazából egy ilyen pillangó effektusszerű dolgot vélek itt a háttérben, de igazából ez magyarázható azzal is, hogy az emberi kölcsönhatás tudomány fejlődése nem lineáris, tehát
bármiből nagyon sok minden kijön. Hogyha tehát egy ilyen gravitációs hullám áthalad, tehát a téridőben halad valamilyen irányban, hát például a tábla kivetítő síkjára merőlegesen befelé, akkor meg lehet mutatni, hogy ki lehet számolni, hogy a teszt tömegekre, amik kezdetben kör alakban vannak, hogyan fog ezeknek változni ugye a távolsága. Amikor a metrika komponensek változnak, tehát azok változnak időben, ezeket átfordíthatjuk ilyen távolság változásra, és tehát hogyan fog módosulni egy ilyen körgyűrű, tehát ilyen plusz állapot van és egy kereszt, egy X állapot, tehát ilyen ellipszissé válik, majd belapul, kinyúlik, vagy ugyanez 45 fokban elfordítva, tehát két ilyen polarizációs állapotban van síktérben ezeknek a gravitációs hullámokat. Ezeket úgy kapjuk meg, hogy a megfelelő szabadsági fokokat szépen sorban kitranszformáljuk az egyenletekből, ezekből, és kiderül, hogy ennek a H-nak 2 független komponense marad, és ez lesz ez a két polarizációs állapot. Persze, itt azért van egy kis csavar itt a dologban, tehát az, hogy létezik egy ilyen egyenlet, az azt is feltételezi, hogy mögötte ott van egy olyan koordinátarendszer, amiben ilyen alapban írható ez az egész probléma. Tehát létezik egy ilyen koordinátarendszer, amiben így írhatjuk. És érdekes, hogy ebben a koordinátarendszerben, hogyha visszatérve egy kicsit arra, hogy ugye itt a távolságok változnak. Tehát fölírható egy olyan koordinátarendszer, hogy tehát az X és Y tengelyének a koordinátarendszernek, nem haladok még ennyire előre. Jó, tehát hogyha egy gravitációs hullám, akkor ez ilyen feszültségeket kelt az anyagban, amin keresztül halad, ezek a feszültségek, nagyon periódikusak, ennek az anyagnak ezt a rezgését keltik. Például itt egy nagyon egyszerű kísérlettel két tömegpont egy rugóval összekötve, és akkor a rugóra ez a feszültség, ez egy ilyen rezgőmozgásra készteti. Van valami kezdeti nyugalmi elmúlt tömege, időben ez változik, és ez a mennyiség, ez a relatív hosszváltozás, ez a delta L per L, ezt nevezik ennek a gravitációs hullámok erősségének. Ki lehet számolni, hogy ezek a hatások nagyon, nagyon kicsik. Tehát ez a delta L per L laboratóriumi források esetén ez elhanyagolható, 40 valami mikor. Igen? A elektromágneses polarizációban nem létezik ez. Teljesen úgy lehet elképzelni, hogy hát ugye ott valami vektor, ahogy áll vagy forog. erről is és ténylegesen két másik ténylegséget találkozik. Igen. Hát ez hasonló, igen. Nem mondanám, hogy teljesen ugyanaz, mert ez a polarizációs vektor mennyiség. Itt meg hasonló lesz, ez nem is mi a tény. A gyengedél közelítésben azért lehet. Jó, igen. Elektromos és a mágneses vektorok, igen. A gyengedél közelítésben analóg igen a helyzet. Jó? Tehát ezek voltak a anyagban keltett feszültségek. Kezdetben ilyen bárdetektorokat vagy rezonáns detektorokat építettek, és a következő lépés az a lézer interferométeres detektorok, amikor is valami lézer két teszttömeg, két tükör között terjed be, oda-vissza pattolva ezt a... Tehát van egy ilyen, ami megosztja a lézert két irányban, tehát az egyik karba megy, a másik része a másik karba, majd miután megfelelő számú itt tartózkodás, vagy itt tartózkodás után újra egyesülnek, és akkor itt az interferencia képet nézik egy ilyen fotodetektorral. És ez a relatív hosszváltozás, amit említettem, akkor ez az interferencia kép változásával fogható, azzal mérhető. Ezen a gravitációs Michelson-féle interferencia. Igen. Tehát maga az ötlet a Michelson interferométerből indult, de ez az nem elég érzékeny ahhoz, hogy ezeket a kis változásokat mérje. Az interferencia képnek a megfelelő változásait. Hát olvastam éppen a Michelson
interferométerről, hogy azóta az alkalmazott fény hullám hosszának az 51 részét képes, mint hosszváltozásban nagyon pontosan mérni. Tehát, hogyha egy ilyen mikrométeres lézeret, egy mikrométeres lézeret nézzük, akkor az 10-8. 10-6, nem is két nagyság, 10-8 relatív hosszváltozást képes mérni. Itt azért kicsit többre van szükség. Tehát a gravitációs hullámok detektálásánál, hogyha ezt a delta L/R-t nézem, hogy ez 10-21 körül szokott lenni asztrofizikai forrásoknál. És hogyha elképzelek tehát a valóságban ezek ilyen 3-4 kilométer hosszúak ezek a karok, akkor itt ugye 10⁻, tehát akkor a delta L az 10-18, tehát egy ilyen 10 nagyságrendben nagyobb, kisebb változást kell itt mérni. Tehát az alapötlet valóban a Michelson-féle interferométer, tehát amit használt a kísérlethez, csak ezt még fejlesztették, hogy itt ugye több ideig tart a lézer, vagy nem tudom, erről majd kicsit beszélek később. Tehát ez a Fabry-Perot interferométer lett végül, amit használnak a tényleges detektálásra és állítás, hogy ez már képes olyan érzékenységgel mérni, amennyire szükség van. Jó, tehát elvileg, tehát hogyha itt jön ez a hullám merőlegesen erre a két detektorkarra, ezek merőlegesen állnak ezek a karok, akkor a idézőjelben mondom, tehát a relatív hosszváltozás, a kettejük különbsége, az itt egy ilyen interferencia képben jelenik meg, és akkor itt az interferencia, tehát a fény intenzitást mérik az időben. És az lesz maga a hasznos jel, amiből következtetni lehet a gravitációs hullámok jelenlétére. Érdekes, hogy tehát ahogy említettem, van egy ilyen koordinátarendszer, ebben megadható, beállítható úgy ez a koordinátarendszer, hogyha tehát ebben a pontban tesszük az origót, és ezeket a teszt tömegeket nézzük, tehát ezeknek a pozícióját nézzük, akkor azok, tehát ebben a koordinátarendszerben ezek nem változnak. Tehát időben állandó ezeknek a térbeli koordinátái. Viszont a köztük lévő távolság az változik, és ugye ez a görbületi tenzorral arányos ez a hosszváltozás. Tehát egy ilyen érdekes játék van itt a háttérben, hogyha megfelelően megnézzük a koordinátarendszereket, akkor úgy is tekinthetjük, hogy azok ott úgy állnak, mert köztük úgy változik valami, vagy úgy, hogy köztük nem változik semmi, viszont a tükrök mozognak. De ugye ez nézőpont kérdése. A lényeg az, hogy a matematikai leírás azt tartalmazza, hogy van egy ilyen jelenség, hogy ezek a teszttömegek, vagy ezek a tükrök, vagy tesztmásznak ezek tükrök, amik ugye oda-visszaverik a lézert, ezek abban a koordinátorrendszerben a térbeli koordinátáik az zérus. Nem változnak. Azok fix alatt. De igazából a gravitációs hullám azt okozza, hogy ezek közötti távolság változik. Tehát megfelelő szabadsági transformálásával tehát van hosszváltozás. Tehát ugye szokták azt mondani, hogy na jó, tehát ugye jön a gravitációs hullám, változik ott a tér, akkor mondjuk változik a kettő távolsága, ez a két tükör távolsága, de hogy ott megy benne a lézer, akkor annak a hullámhossza is megnyúlik, és igazából együtt nyúlnak, és akkor nincs ilyen hatás. De ez nem jó magyarázat, tehát mindenképp ki lehet számolni, hogy lesz ott valami hatás. Laboratóriumi forrásokról jó lenne igen ilyen laborforrást találni, de azok nem elég erősek. Tehát ez a delta L/R az ilyen 15-40 körül, hogyha kiszámítjuk ilyen megfelelő mondjuk tonnás ilyen tömegekre valamekkora frekvenciával forgatjuk, 15-40 van amennyi a keltett gravitációs hullámoknak ez az erőssége. Mennyi a frekvenciája? Hát ahogy még ugye el lehet képzelni, néhány 100 kilósat, hogy forgatsz, tehát ilyen valami laborkörülmények. Nem tudom. Folyosóan a mérnököktől meg kell kérdezni. Igen. És mekkora érzékenysége ennek hát most a 10-22-3 körül tartanak, majd mutatok ilyet, amit képes majd ez mérni. Tehát mindenképp, tehát jelenleg az asztrofizikai források felé kell fordulni, mert azoknak elég erős a jele, és tehát egy ilyen konfiguráció, például az összeolvadó kettős csillagok. A rendszerben elég. Hát még az sem.
Kicsik a tömegek. Meg a sebességek is kicsik. Igen. Szálljon sem, nem. Naphoz képest. Főleg tömeghez képest. Hát ugye itt neutronocsillag kettősöket beszélnek, ugye kisebb tömegű fekete lyukokat, tehát A naprendszer még ennyit sem látsz. Tehát a laborban nagyobb jelet tudsz előállítani. Tehát Közelebb van. Persze, sokkal közelebb. A naprendszerben nagyon lassan mozog minden. Igen, az lassú, igen. És tehát... Eltünteted a napot. Az egy jó hullámot. Tehát mindenféle... Most se látjuk. Igen. Hát mindenféleképpen asztrofizikai források felé kell fordulni, ha jeleket látunk. Viszont ugye ezek nagyon gyengék ezek a jelek, ugye, ami abból következik, vagy nem csak következik, hogy a gravitáció a leggyengébb kölcsönhatás, és hogyha összehasonlítjuk az elektromágneses vonzást, vagy a gravitációs kölcsönhatást, vagy több nagyságrend, nagyon sok nagyságrendel. Pont a 40, ezen gondolkoztam, hogy ez véletlen, hogy 10-40 szerintem nem lesz. Nem feltétlenül, igen. Ott van a gében, igen. Szóval ez jó is és rossz is. Egyrészt azért, mert nehéz ezeket detektálni. Miért akarják detektálni? Hát ugye közvetlen megfigyelés, és akkor alátámasztják ezt a megfigyelést, hogy léteznek ilyen gravitációs hullámok közvetlenül is. Ez a fő cél. Viszont, tehát ugye miért ilyen gyengén hatnak kölcsön, nehéz őket detektálni. Másrészt, hogyha esetleg nagyobbak lennének, vagy jóval erősebbek lennének, akkor ugye a Földre érkezve, hát azt is úgy, tehát kicsit deformációkat ébreszteni, földrengésekkel keletkezhetnének, meg ilyen nagyobb katasztrófák, tehát jó is, hogy nem olyan erősek. És mivel, tehát olyan területekről is származhatnak ezek a jelek, amelyek egyébként egyéb elektromágneses csillagászati megfigyelésekkel nem elérhetők. Tehát olyan helyekről is jöhetnek, de majd később lesz szó. Szóval ez itt a fő mérési eljárás. És igen, tehát igazából nem egy Michelson interferométer lesz ez, hanem egy Fabry-Perot interferométer. Annyi a különbség, hogy itt viszonylag hosszabb ideig, tehát néhány 10-szer, 50-szer, 100-szor fog tehát a lézerfény ide-oda pattogni a karban. Ezáltal tehát a fizikailag ez 3-4 kilométeres karhossz, ez megnövekszik. Tehát jóval nagyobb lesz az effektív karhossz. Egyrészt ezzel nő az érzékenység, másrészt azzal növelik az érzékenységet, hogy a detektort úgymond ilyen üres állapotban, locknak nevezik, lockban tartják, tehát úgy állítják a tükröket, hogy a benne lévő fény, tehát idézően mondom, hogy ezek a lézer, ahogy így jön oda-vissza, az egyes hullámfrontok, ezek egymással interferálnak, tehát pont jó fázisban jön vissza az egyik, mindenhol megy a másik, és akkor ezek így mindig erősítik egymást. És akkor így megnövekszik ez az intenzitás, és úgy tartják, hogy itt a fotodetektornál ne legyen interferencia kép. Szóval úgy mozgatják finoman ezeket a kis tükröket, hogy pont így fázisban legyen mind a két karban ez az állapot. Tehát, hogy itt a fotodetektornál igazából nincsen jel. Tehát éppen, hogy legyen interferencia. Éppen, hogy ne legyen. De legyen, hogy ne legyen semmi. Igen, na úgy értem. Jó. Ha jó az interferencia, akkor nem látsz semmit. Nagyon oké, igen. Szóval ezt így tartják. És amikor jön egy ilyen hullám, ez kicsit megmozgatja, akkor ezen a ponton a rendszer nagyon érzékeny. Tehát maga a válaszfüggvény ezen a instabil ponton nagyon erős, és akkor itt... Tehát ott tartják azt, hogy ne lássál semmit, igen. És azt úgy érik el, hogy ezt a 4 kütyüt mozgatják. Igen. És azt, hogy kell ahhoz mozgatni, hogy ott ne legyen semmi, abból próbálják kiszámolni, hogy nem tehát hullám, vagy nem. Pontosan, igen. Tehát itt vannak az érzékelők, meg hogy mennyi áramot tettek, nem tudom, hogyan mozgatják ezeket, valami kis elektromos, vagy nem tudom, valamilyen. És akkor igen, ebből következtetnek a végén. Igen. Ez maga a mérési eljárás, és igazából egy ilyen időfüggvényt kapnak, amiből aztán ezt a H mennyiséget, ezt a delta elperelt, a gravitációs hullámnak az erősségét, erre következtettek. Jó. Hát ennyit durván a mérési eljárásról. A legelső gravitációs detektorok, amiket készítettek, ezen az elven, ezen a feszültség elven működnek, tehát vettek nagyon nagy tömegű, néhány tonna ilyen
rezonáns, tehát nagy tömböket, különböző anyagból készítették őket. Itt láthatóak a Weber, akinek a nevéhez fűződnek ezek a Weber detektorok, rezonáns detektorok. Ezt körül papolták érzékelőkkel, és így nézték, hogy hogyan nézték ezeknek a vibrációit. És ilyenekből több is épült a 60-as évektől kezdődően, 70-es évek, egészen a 2000-es évig még a lézerinterferométerek meg nem jelentek, addig ezek voltak az egyetlen detektorok. De hát sajnos ezeknek az érzékenysége, amint látszik, bizonyos 21 itt, ha jól látom, de például a Nautilus az valahol, igen, az olaszoknál van több ilyen, és egy zenben is volt egy. De ez csak tehát igazából érzékeny csak ennek az egész tömbnek a rezonancia frekvenciái környékén. Tehát a gravitációs hullámoknál nem csak az erősség az, ami fontos, amit említettem, hanem maga a frekvencia is, hogy a mérésüknél erre is figyelni kell, hogy milyen frekvenciatartományban szeretnénk őket mérni. De például lehet egy nagyon erős, tehát lehet egy olyan kettős rendszer, aminek nagyon-nagyon erős a jele, de hogyha annak a gravitációs hullám frekvenciája nem mérhető tartományon van, akkor ennek nem sok haszna van a detektálás szempontjából. Ilyenre van egy nagyon jó példa, van egy OG287 nevezetű pulzár, egy 18-on és egy 16-on naptömegű fekete lyuk kering egymás körül. Az körülbelül olyan 11 éves periódussal, és két ilyen nagyon nehéz fekete lyuknak a jele, ez a H, ez olyan 10-15 körül. Csak hát a frekvenciája 10-8 vagy 9, ami igazából nem érzékelhető, pedig műszerrel nem mérhető a Földön. Tehát vannak ilyen rendszerek az univerzumban. Jó, tehát a frekvencia, tehát nagyon kis frekvenciatartományra érzékenyek ezek a párdetektorok. OG287. Ez nagyon érdekes rendszer, néhány éve cikkeztek róla sokat, mert ezek a posztnewtoni effektusok nagyon magas rendig lehet ezeket vizsgálni ebben a rendszerben. Körülbelül 100 éve mérik ezt a rendszert, vannak ilyen kitörései, outburstök, amik periódikusan jönnek, és akkor ezeket lehet jósolni, attól függ, mik a rendszer paraméterei. És akkor attól függ, hogy milyen posztnewtoni tagokat teszel be, ezek változni fognak ezek a paraméterek, az outburstöket hogyan illesztem, és akkor nagy pontossággal lehet az ő paramétereiket mérni. Tehát ez a nagyon jó relativisztikus tesztrendszer, ezeket az OG287. Ez valami, mondtad, hogy két nehéz fekete lyuk? Igen, 18 és 16-on tömegű. Tehát két galaxis van igazából. Két galaxis van. És milyen messze van ez kb. Z egyenlő 0,3 körül a galaxis. De valamennyi, elég messze. Pontosan, erre a számra most pontosan elhiszem, de valami nem elhanyagolható. Jó. Mindenesetre ezek kimentek a divatból, mivel nem voltak olyan érzékenyek, mint az interferométeres detektorok, és nagyon kicsi volt a frekvencia tartományuk. Az újabban kísérleteznek ilyen duál detektorral, tehát belül van egy bár és kívül van egy bár, és ezek így a gravitációs hullám hatására különbözőképpen mozognak vagy deformálódnak, és esetleg egy ilyen módszerrel az olaszok kísérleteznek ezzel, kicsit kiszélesíthető, tehát használhatók ezek a detektorok is, de ezek még csak kísérleti stádiumban vannak. Volt szó ilyen gömbi detektorokról is, ugye ezek ilyen irányérzék, tehát ezek nem irányérzékenyek, tehát itt mindenféle irányfüggést is meg lehet ebből határozni az ő deformációból. De ami igazából fontos, ezek a lézerinterferométeres detektorok, és ilyenből 3-at szeretnék bemutatni, itt talpon maradtak. Hát az első, hogy az Amerikában a legnagyobb, a LIGO, aminek a karhossza, ahogy említettem, ez 4 km hosszú. Két ilyen van, az amerikaiak rögtön 2-t is építettek, tehát egyik itt a Karib-tenger közelében, másik pedig itt fönt, a másik csücsökben, a Hanford és a Livingston, és durván 3000 km, tehát már magában Amerikában lehet koincidencia méréseket vizsgálni, mert van két detektor. Hát ezért fontos több detektor, hogy a koincidencia méréseket tudjuk. És akkor az amerikaiak már maguk képesek erre, de fontos, hogy több detektor is legyen. Ezek a lézerinterferométeres detektorok
2000-ben kezdték a működésüket. Nem fogok beszélni róla, Japánban volt az első, aki beindult 2000-ben, és 2000 nyarán egy tudományos konferencián jelentett, hogy nem is már tudományosan ismernek, ez egy 300 méter karosszorságú volt Japánban, és utána jött ez a LIGO és a Virgo. Egészen 2010-ig mértek, és közvetlenül nem sikerült a gravitációs hullámokat kimutatni. Tehát ez a hosszú mérés időszak alatt talán 6 tudományos mérés is scientific run-nak nevezett nagy pontosságú, hosszú idejű mérés volt, de ezeknek az adatoknak az elemzésével nem sikerült a gravitációs hullámokat kimutatni azokban az adatokban. És olyan volt, hogy az egyik detektornél nem volt koincidencia, de a másik nem. Igen, volt ilyen. Hát amikor a LIGO 2 és a Virgo, meg ezek együtt mérnek, és amikor az adatfeldolgozás folyik, akkor ezek az összes detektornak a jelét egybeveszik. És az egyik ilyen vétó, hogy nem biztos, hogy jó, hogy nincsen koincidencia. És akkor az egyik lát, a másik nem lát, arra mit mondanak, hogy irányérzékenység. Irányérzékenység? Nem, ez más irányba. Igen. Tektonikus mozgás. Igen. Feszültség. Igen, van lokális. Beszélni fogok az irányérzékenységről, igen. Igazából ezek szinte az egész éggömböt látják. Majd mutatok egy ábrát, hogy milyen ezeknek az érzékenysége, de egy detektornak hát nagyon széles az érzékenysége, tehát nem ilyen, nem azért van, hogy az egyik lát, a másik nem azért van. De akkor is, ha belegondolsz, tehát ugye a Földön vannak, tehát a földsugára merőlegesen van mind a kettő, és hiába Nagy Amerika, ez nem tudom meg, 2000 km-re lehetnek egymástól. 3000 durván. 3000, hát az mennyi lehet, ez 20 fok. Igen. 20 fokkal fordítod el, és hogyha nem kifejezetten nagyon érzékeny a világnak, akkor... Igen. Szóval ezek 2010-ig működtek, közvetlenül a gravitációs hullámokat nem sikerült kimutatni az adatokban, viszont ilyen felső határokat, hogy akkor sikerült ezekből a mérésekből, hogy nem tudom mennyi a gravitációs hullámok szintje valamilyen típusú forrásból, hogy mivel nem észlelték, akkor maximum ekkora lehet. Ha nagyobb, akkor észlelték volna. Tehát ilyen cikk nagyon sok született. A Nature-be is beküldték, és le is között állít. Igen, prezentálni. Szóval 10-ben leállították mind a kettőt, és elkezdtek fejleszteni. Ami azt jelenti, hogy egy nagyságrendben az érzékenységet megnövelték. Vagy a cél az, hogy egy nagyságrendel megnöveljék az érzékenységet. Tehát ne 10 tehát eredetileg, majd fogok olyan ábrát is mutatni, tehát 10 nem tudom, 21 körül volt, vagy 22 körül, és akkor itt látszik, hogy 2014-ben ezek a Livingstone site, az hogyan növekedett az érzékenysége, tehát most 18-23 körül járnak, és hát ennyi a cél, ez a pontozott vonal. Ez júliusban, idén júliusban volt ez az állapot. Tehát itt látszik is, hogy itt a frekvenciák, különböző frekvenciákon különbözőképpen ez az érzékenység, ez más és más. Itt a kis frekvenciákon, ugye ez a 10 Hz, itt ugye a szennyezőkőzajon dominálják ezt az érzékenységbőgét, a földrengések, meg az emberi tevékenység, meg ezek. A nagy skálán, tehát ezen a részen a sörétzaj, a alkalmazott lézernek a darabossága. És itt vannak ilyen mindenféle csúcsok, ezek a felfüggesztések, a tükröknek a rezonancia frekvenciái, tehát azért vannak itt ezek a csúcsok. Hát ezek azok, amik határolják a méréseket, tehát hogyha ez a H ennél magasabb, akkor elvileg detektálható az a jel. Szóval ahhoz, hogy egy nagyságrenddel megnöveljék, azáltal, hogy egy nagyságrenddel megnövelik ezeknek az érzékenységét, tehát most ugye 4 év telt el azóta, ezáltal a lehetséges forrásoknak a száma, hogy az a térfogat, az a 1000-szeresére, tehát a lehetséges forrás száma 1000-szeresére nőtt, az eseményráta 1000-szeres. Mert a gravitációs hullámoknak az erőssége, ez a H, az 1/r-rel arányos. Tehát mindenféle érzékenység növelés 1/r-rel arányos, tehát térfogatban ez között. Tehát 1000-szeres eseményrátát várnak. Nagyobb tükrök, nagyobb lézer, ugye a sörétzajt ugye csökkentsék, és itt lejjebb lehessen vinni ezt a részt.
Nagy hangsúlyt fordítanak a felfüggesztésekre és a szeizmikus zajoknak az izolációjára, és jól haladnak. Jobban, mint a Virgo. Mutatni fogom, tehát ők már idén júliusban már igazából elkészítették ezt a detektort. És az eddigi scientific run-ok helyett, eddig ugye ezeket a nagy pontosságú tudományos méréseket scientific run-oknak nevezték, jövőre ez már observation run lesz. És 15 júniusban ők már tehát observation run fog beindulni. Most ha lett volna jel, akkor azért látták volna. Tényleg látták. Hát milyen jelre gondolsz? 10 előtt? Talán azt nem értem, hogy mi a különbség az observation meg a scientific run között. A scientific runban megfigyelheted. Igen. Akkor mi a különbség? Elnevezés. Ja? Csak az elnevezés. Tehát ugyanúgy tudományos, nagy pontosságú adatvétel, csak ezt most observation. De mind a kettő, a LIGO meg a Virgo is csinál ilyet, hogy beletesznek mesterséges jelentőt, ugye? Igen. Az egy másik. Fogsz erről beszélni, nem? Beszélek, nagyon szívesen. Ez egy jó kis téma. Nem csak tudom, hát a Frey Zsolték ebből élnek, hogy ezt megtalálnak ilyet. Igen. Jó. Tehát lényeg az, hogy egy év múlva, jövő nyáron ezek beindulnak. És hát ezért várok, új lendületet a gravitációs hullámok kutatásában, mert ugye egy nagyságrendel nagyobb megfigyelések, ismét lesznek friss mérési eredmények, és nagy a várakozás, hogy akkor most már tényleg lesz egy observation, és a gravitációs hullámokat közvetlenül is felfedezik, mérni tudják. És ez a cél, igazából ez a cél. És ezt a fejlesztett detektort, ezt Advanced LIGO-nak nevezik, hogy az egy nagyságrendel nagyobb. Itt látható, hogy mennyibe kerül ez az egész. Ezt éppen múlt héten árult el az egyik előadásában egy ottani LIGO-s kutató, tehát igazából ennyibe kerül. És a megfelelő, tehát országok is láthatók. USA-ban 10 kerül? Nem, ez csak amerikai. Euróban nem. Hát igen, szerintem. Az Anglia valahogy, nem tudom. Az Anglia, de Németország. Igen, persze már ugye, tehát ugye van a Hannoverben a Geo 600 nevezetű detektor, ami a LIGO-nak egy ilyen fejlesztő detektor, tehát mondjuk a LIGO-hoz kapcsolódik, nem a Ez az őszbüdzsé, vagy hát évente? ennyit árult el. Valószínűleg Most a évente? fejlesztésre. Ez a fejlesztés. Igen. Hogy évente vagy, ezt nem tudom. Mert itt azért $1 milliárd a nagyságrendben. Jó. Igen, Nagy az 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 milliárd? Nem, az igen. millió. Millió. Az millió. Az millió. Az millió, nem milliárd. 200 milliárd a teljes amerikai kiadás. Az millió, igen. Szokták mondani, hogy nagyon drágák ezek a detektorok. Tehát akkor futottak föl az egész, amikor az SSC-t lelőtték az amerikaiak. Tehát akkor néhány $1 milliárd nem kellett a részeske fizikusoknak is, azt meg lehetett pályázni. Mikor volt ez, Péter? 90-ben. Annyi a különbség az elmondott egyszerű Fabry-Perot elrendezéshez képest, hogy betettek még ilyen power recycling, meg signal recycling nevű mirrorokat, tehát az érzékenységet, tehát egyrészt fokozták a lézernek az erősségét, nagyobb a lézer, ugye ez a saknózott le, tehát a sörétzajt lehet csökkenteni, másrészt itt a végén egy ilyen signal recycling, hogy a jelet még valahogy visszavezetik még ezzel, és attól függően, hogy hogyan vezetik vissza ezeket a jeleket, különböző frekvenciatartományokkal lehet még jobban megnövelni ezt az érzékenységi görbét, az érzékenységet. Tehát még ilyen plusz dolgokat beletettek. Szeizmikus izoláció, aktív szeizmikus izoláció, ezt automatikus ez az interferenciában tartás, amiről beszéltünk, tehát már nem emberek végzik, tehát teljesen automatikus ez a rendszer, ezzel is sokat foglalkoztak. És érdekes, hogy a tükröket szinte az összes ilyen detektorhoz ez Lyonban lévő cég, intézet gyártja ezeket a tükröket. És itt látható, hogy
ezeknek az elnyelése, tehát ahogy a lézer, ahogy a pattog, de jó, tehát jó, hogyha minél kevesebb, minél többet veri vissza, tehát ez ilyen, a ppm-et írtam, tehát ilyen 10-2 körülménynek ennek a visszaverése. Tehát sok 9-es, 99, nem tudom, hogy ez 9, sok 9-es, 7-es, szóródás, tehát valami ilyesmi, és akkor ezekkel, tehát ilyen tükröket használnak szinte az összes detektorban. Tehát érdekes, hogy a LIGO Livingstone, tehát az már majdnem kész. Tehát ez a lap, ez idén nyáron, tehát most ősszel már 7,5 órát képesek mérni folyamatosan, a H1 az is már majdnem kész, ott még 2 órát tudnak érni. Tehát cél, hogy jövő nyárra, amikor is az első observation run tervezik, mind a két LIGO detektor nagyon nagy érzékenységgel tudjon egyszerre mérni. És akkor ők lesznek az elsők, mert az még addigra nem készül el, mert látható majd a menetrend, tehát akkor ők lesznek az elsők, akik a nagy érzékenységgel fognak mérni gravitációs. Tehát már mérni fognak. Jó? Itt a Livingstone, tehát a Livingstone az egyik helyen, egyik szájton 2 darab interferométer is van, egy 4 és 2 kilométeres, párhuzamosan ugyanabban a csőben. A Hanfordra is terveztek 2-t, ott eredetileg csak egy volt, egy 4 kilométeres, de most tárgyalnak a LIGO-sok, hogy az eredetileg Hanfordban készült második interferométert, azt ne oda telepítsék, hanem Indiába. És akkor lesz nekik is egy ilyen viszonylag messze, tehát Amerikától földönnek a másik oldalán egy detektor, és ezzel a koincidencia méréseket, meg az irányérzékenységet még jobban tudják majd kezelni. És itt az előadásában az úriember problémának említette például, hogy ezek a teszttömegek, ezek a tükrök, ezek elektrosztatikusan feltöltődnek. És akkor hát az ő mozgásokat tudja jelentősen befolyásolni. Ezt elég nehéz ezt kezelni. Ilyen kis mozgásoknál, vagy ilyen érzékenységnél, bármilyen kis plusztöltés, annak a hatása, az nagy lehet. Úgyhogy most küzdenek, hogyan tudják semlegesíteni ezeket, hogy megszabadulják ezek a plusztöltös töltések. Ez egy ilyen probléma ennél a LIGO detektornál. Jó? A következő a Virgo, ez igen, látszik, hogy a LIGO az 2002-től indult, a Virgo az 2004-től, 5-3 kilométeres, ez Európában van, Pisa mellett, és hát itt is látszik, hogy az eredeti érzékenység az 10-20-21-22 körül volt, 10-22 itt a 100 Hz és 1000 Hz környékén, és ők 11-ig mértek, vagy fél évvel később mértek, mielőtt miután a LIGO-kat bezárták, leállították és elkezdték az upgrade-et, ők a Virgo egy fél évvel tovább mért, de sajnos ezekben az adatókban sem sikerült kikutatni gravitációs hullámokat. Az ő érzékenysége az alacsonyabb frekvenciákon az jobb volt, mint az eredeti LIGO-i, ők ilyen fejlesztett ilyen szinetikus izolációs rendszert használtak, de sajnos az alacsony frekvenciákon sem sikerült ezt kihasználni. Felújítás, ő 2015 őszig tervezik, míg elkészülnek ez az upgrade, az egy nagyságrendel nagyobb mérés, és 2016 elején az O2, a második observation ránhoz terveznek majd csatlakozni, még egy harmadik detektor. Tehát a 2015-16 az ilyen értelemben nagyon izgalmas. Hát a Virgo-ból egy van, ugye? Ő egy van, és egy darab 3 kilométeres. Tehát itt nincsen ugyanabban a karban több detektor, itt csak egy detektor van. Jó, és akkor Japánban, a Kamioka bányákban, ahol a neutrino kísérlet is van, ott kialakítottak hasonlóan egy 3 km-es Kagara névre elkeresztelt detektort. Ő az első föld alatti és mély hűtött, alacsony hőmérsékletű interferométer. Itt látjátok ennek is a büdzséjét, mennyibe került ennek a kialakítása.
ez a MEXT, ez a japán tudományos és nem tudom, valamilyen hivatal, tehát ők ennyiből építették meg. Azt várják, hogy az várható, hogy mivel föld alatt van, ezek szeizmikusan, alacsony frekvenciákon nagyon jól fog mérni, és ugye hasonlóan az alacsony hőmérsékletű tartományban, tehát ott is a vibrációk ezek csökkenthetők, tehát jó lesz az érzékenysége, igaz, hogy 3 km. Két fejlesztésnek 2 lépése van egy initial, ami 2015. decemberéig megépül, akkor még szobarhőmérsékletben fog működni a detektor, és 16-17-ben felfejlesztik B, tehát a teljes. Egyrészt, hogy alacsony hőmérsékletű legyen, másrészt a szignál és power recycling mindent beleépíteni. Érdekes, hogy tehát a borítás hasonlóan ez az LMA francia cég gyártja nekik. Az Európában és Amerikában használt kvarc tükrök helyett ők zafírt használnak. Ennyi a különbség. A járatok már idén márciusban elkészültek, vákuumcsövek egy év múlva behelyzik őket, és tehát itt látható, tehát ezek az alagutak, a két egymáson merőleges alagút itt fognak majd menni ezek a vákuumcsövek, és ezek a teszt tömegek, amik között a lézer ide-oda pattog, tehát ezek ilyen nagy ilyen kriosztátokban lesznek majd elhelyezve, és akkor ezeket hűtik majd 8 Kelvinre. Ez mind igazából felkészülés, tehát a különböző technikáknak a kipróbálása, hogy alacsony hőmérsékleten hogyan lehet ezt az interferometriát működtetni. Tehát ezek mind olyan részlépések, amit majd az Einstein teleszkópnál is terveznek használni. Ennek akkor várható érzékenységre kap rá. Majd rögtön mutatok, lesz majd valamilyen ábra. De valamivel jobb. Mivel a mély hűtés miatt, meg az, hogy föld alatt van, tehát nem a föld felszínen. Tehát ezek a detektorok így külön-külön egyes ilyen lépéseket alkalmaznak, amit majd az Einstein teleszkópban igyekeznek majd mindent így összeintegrálni. Jó, itt látható, hogy ezek hol helyezkednek el itt a Földön. Tehát itt a két LIGO detektor. Akkor ugye ott az olaszoknál itt van a Virgo, itt a Geo 600 a Hannoverben, Németországban. Több, ezek a bárdetektorokat is ide elhelyeztem, és itt van Japánban egyrészt a Tama, a Tokió mellett, másrészt ugye a Kamioka bányákban a Agra, és itt a LIGO India valahol ide tervezik ezt. Tehát a LIGO-sok. Ausztráliában is terveztek, de ott nem épült végül meg. Az űrbeli LISA távcső, vagy hát a gravitációs detektor, az pedig elvileg ilyen tesztméréseket idén, jövőre terveznek, hogy elindítják ilyen tesztméréseket. Ennek a LISA-nak ekkora karhosszúsága? 5 millió kilométer a tervek szerint. 3. Ügyesen. Igen. Tehát ahhoz, hogy ezt a rezonanciát a Michelson interferométereknél maximálisan el lehessen érni, tehát hogy a maximális legyen az interferencia kép, akkor ilyen néhány 100 kilométeres hosszúságot kellett volna detektor kellett volna létrehozni egy darab Michelson interferométerrel. Ezért van ez a felcsavarás, hogy a relatív és a effektív karhoz, hogy többször előzik vissza a tesztüveg között, ugye ez effektív karhozhoz hosszabbulás. Itt a LISA-nál ilyen nincs, hát ez 5 millió kilométer. 3 műhold fog keringeni, egy egyenlő szárú háromszögben a Földet követve a tervek szerint. Ez egy fontos projekt volt amerikai és az európai űrügynökség között, de utána valamikor, nem tudom, több éve az amerikaiak inkább a Mars kutatást részesítették előnyben, és az európai ügynökség maradt, aki ezt finanszírozza. És a kezdeti tervek szerint nem ezt a 3-at fogják fellőni, hanem lesz egy LISA Pathfinder nevű misszió, ahol kettő ilyen, tehát ennek a 3-nak egy kettesét, egy egyszerűsített változatot lőnek fel, és megnézik, hogy ezek ketten hogyan tudnak ugye együttműködni, hogyan
megy közöttük a lézer, hogyan lehet ezt az egész technológiát így működtetni, mielőtt ezt a teljeset felülni. Tehát egy Pathfinder misszió van. Ez is Hannoverben, nem messze ettől a diódetektortól fejlesztik főként, és ezt 2015-ben valamikor akkor tervezik, mostani tervek alapján ezt fejlődik majd ezt. Hogy kipróbálja. 15 jövőre, igen. Azt olvasom legutóbb. 18 volt. Lehet, hogy igen, azóta megváltozott. 2008-ról indult. Igen. A 15 az nagyon biztató. Jó. Nem tudom, mennyire volt ilyető. Na, szóval ennek ilyen tesztfázisa van. Nagyon sok minden függ attól, hogy valóban ezekkel a fejlesztett detektorokkal jövőre vagy 16-17-ben valóban mérni fognak-e közvetlenül gravitációs hullámokat. Tehát valószínűleg, hogyha mérnek, akkor ezeket a fejlesztéseket ez meg fogja dobni a támogatást, Tehát ezzel valószínűleg akkor ez felfut, ha nem, akkor más lesz a helyzet. Mik ezeknek a forrásai? De itt van az, amit nincs akadra. Tehát itt ezek a hullámok forrásait hát igazából 3 nagy csoportba sorolhatjuk. Szupernóva robbanások, ilyen burst, ilyen kitörés jellegű források, kilohertz frekvenciával, jellemző frekvenciával, akkor a folytonos hullámforrások, ezek a forgóneutroncsillagok, vagy a ilyen sztochasztikus források, és a másik pedig az összeolvadó kettősök, ezek mint egy ilyen külön rendszer, tehát itt ezek egyrészt a folytonos, másrészt a burst jellegű forrásokba is besorolhatók. Azért jók ezek az összeolvadó kettősök, mert ezeknek a mozgása jól meghatározott, és a hullámformái azok is jól meghatározottak. Tehát elméleti jóslatokat lehet arra konstruálni, hogy mik az a hullámforma, amit várunk. És természetesen csak a fejlődésük korai szakaszában, amikor ugye egy perturbatív leírással ez az egymás felé spirálozásuk, ez megtörténik. Ezek egymás felé spiráloznak, a gravitációs hullámokat, energiát, impulzust, neutronot veszítenek, szépen közelednek egymáshoz, azután lesz azután az összeolvadó részben, ugye teljes eseményeket figyelme kell venni, mert nem működik a perturbatív leírás, ez számítógépes szimulációkkal megy, és utána a végső objektumnak a lecsengése, a végső fekete lyuknak a lecsengése, az szintén számolható. Tehát ilyen 3 részből tevődik össze ezeknek a hullámformái, majd mutatok ezekre is példát, hogy ezek hogy néznek ki. És itt láthatók ezeknek az érzékenységi görbéi ezeknek az egyes detektoroknak, LIGO, Virgo, tehát hogy milyen frekvenciatartományban, milyen erősséggel. Itt ez a 23-ban jól látom, 21, igen, 21. Igen, tehát a kezdeti detektorok, ez a világos és sötétkék, azok ebben a tartományban mérnek, és egy nagyságrendel megnövelve az érzékenységüket, ezek lesznek a fejlesztett detektorok. Ezek a dual detektorok, amiről beszéltem, tehát ezek itt várják, tehát ilyen nagyobb frekvenciákon, de hasonlóan elég jó érzékenységgel. És ugye a LISA, amit látható, a LISA feladata nem az lenne, hogy az érzékenységet növelje, hanem egy másik frekvenciatartományt is le lehessen fedni az övérésével. És hát itt látszik, hogy mik azok a források, tehát a neutroncsillagok, összeolvadó kettősök, itt különböző tömegű kettősökre kell gondolni. A nagy tömegű kettősök, mint ahogy említettem, tehát a 16 és a 18-on fekete lyukat, ennek nagyon kis frekvenciás hullámokat keltenek. Tehát itt ahogy így egyre jövünk, tehát ahogy nagyobb a frekvencia, ott egyre kisebb tömegű kettősök vannak. És a jelenlegi detektorokkal ilyen kis tömegű kettősök az összeolvadásra elvárják. Maga ez a LIGO-Virgo kollaboráció, ez együtt működik. Néhány éve ugye már megosztják az adatokat,
Mégpedig azért, mert a feldolgozó eljárások, számítási kapacitás, erőforrások, azok is mind közösek. Hát ők ugye ne külön dolgozzanak, hanem együtt. Jó? És itt látszik ennek a detektornak az érzékenységi görbéje. Tehát vannak olyan helyek, ahol nulla ez az érzékenység. Tehát hogyha egy olyan, tehát mind a két kart egyenlő módon változtatja ez a gravitációs hullám, akkor ez érzéketlen egy ilyen változásra. Tehát hogyha a gravitációs hullámnak egyébként pedig ilyen, tehát valami ilyesmi alakú. A legérzékenyebb a karokra merőlegesen északi és déli irányba, egyébként pedig úgy csökken. És egy detektorral a hely meghatározás az pontos hely meghatározáshoz 3 detektor szükséges, tehát egy detektorral a hely meghatározás az csak egy ilyen, az égből csak egy ilyen kört jelöl ki, hogy hol lehet az a lehetséges forrás. Ez kevésbé irányérzékeny. 2 detektorral is, ugye ennek a 2 meccéspontja 2 pontot lehet kiszűrni, hogy igazából melyik irányból jut maga a jel. Tehát ezért kell, igen. Igen? Jaj. Jó, akkor az adatgyűjtést átugrom, minimálisan. Csak annyit szeretnék mondani, hogy maga a jel, amit mérnek, az valami ilyesmi. Ez egy ilyen example, itt van, látszik azért valami struktúra, de lényeg az, hogy maga a zaj, az jóval nagyobb, mint a hasznos jel, amit várnak. Tehát maga a kihívás az abban rejlik, hogy nem ilyen csúcsaink vannak, amik jelzik az eseményeket, hanem azok akkor szépen el vannak, benne vannak a zajban, és onnan kell kinyerni. Ilyen szempontból nem is lehet biztosan mondani, hogy detektálás történt vagy sem, hanem ilyen valószínűséggel, milyen mekkora valószínűséggel történt, van benne, mekkora valószínűséggel, nem? És azért fontos, hogy legyen jelalak, vagy ismert hullámforma, mert akkor ezeket lehet keresni ezekben a jelekben. Jó, ezekről nem beszélnék. Itt ismét látható, hogy legelőször a LIGO fog üzembe lépni 2015-ben, és őt követik majd ezek a többi detektorok. Igen, és itt van ez, ahol látható ennek az érzékenységi görbély, ez a kamrának, amit LCGT volt korábban a neve. Tehát ugye az Advanced Virgohoz képest, az Advanced LIGO-hoz képest ez a lila az ő érzékenysége. Tehát magas frekvencián rosszabb, alacsony frekvencián egy kicsivel jobb. Tehát 10 Hz alatt. Ilyesmit várunk. Látható az Einstein teleszkóp, ami a harmadik lépés, ami még egy nagyságrendben megemelzi az érzékenységet. Jó? Igen, tehát miután ezek a detektorok, fejlesztett detektorok, a második generációs detektorok elkezdtek működésüket, tehát a következő lépés lehet egy harmadik generációs detektor, ez lesz az Einstein teleszkóp, európai projekt, ezt elnek nevezték. Ez az összes eddigi technikát kívántam hasznosítani, egyrészt hogy a föld alatt 10 km-es karhosszúságú legyen, mély hűtött, tehát mindenféle eddigi technikát figyelembe kívánnak venni, vagy használni akarnak ennek a működtetésére, és nagyobb lézerek, nagyobb tömegek. Itt ezekben a csövekben például 5,5 méter lenne ezeknek az átmérője, fél méter a vastagság, tehát egy ilyen alakutat kellene kiválni 3x10 km, egyenlő számú háromszögben. A borítás az a maguknak nem speciális? Igen. Nem tudom, miért van rá szükség, de igen. Hát ezek a tervek. És rögtön mutatom, tehát hogy milyen futnak benne. Tehát ebben 3 detektor lenne, ezek nem merőlegesek, a piros, zöld és kék színnel, hanem ezek hát 60 futban vannak ezek. És hasonlóan a Lizához, ez is egy egyenlőszámú 3 detektorra terveznek ezzel mérni.
És ez is több lépésben a harmadik generációs hullámdetektor. Több lépésben, először csak egy detektor, ami nagy pontosságú, és tudná az összes fejlesztett detektorral együtt mérni. Következő lépés, amikor két detektort megépítenek, itt már tudnak koincidencia méréseket vizsgálni a detektor. 3 pedig a teljes képítettség, amikor mind a 3-at szépen megépítik. És itt látható a menetrend. Azt, hogy ezt megvalósítják-e vagy sem, ez több változónak a függvénye. Egyrészt, hogy pontosak legyenek a tervek. Jelenleg még több részlet tisztázásra vár, hogy pontosan hogyan is lesz ez a detektor, hogy ezek a hullámokat valóban megfigyelik ezek a fejlesztett detektorok, az Advanced második generáció detektorok. Hát várja, 16-17-ben optimista jóslatokkal várják, hogy ettől már lesz közvetlen megfigyelés. És hát igen, hivatalos döntéshozás, és hogyan lesz. Tervek szerint ugye a helyszín 18-19-ben fixálódik, és ezt követően 21-ig megépül ez az egész, és miután befejezik, 26-ig, 50 éven keresztül lesz szépen fog működni. Hát ezek az eredeti tervek. Nagyon fontos a 10 Hz alatti frekvencia tartomány, itt nagyon sok jelet várnak, és itt látható, hogy milyen forrásai vannak ezeknek. Tehát ez a 10 Hz alatti tartomány, ezt próbálják főként kiépíteni, ezért kell a föld alá menni. Több helyszínt megvizsgáltak, Európában 11-et, mindenhol néhány napig mértek, egy holland intézetnek a kutatói, és itt vagyunk közötte, a gyöngyös-oroszi bányával, ide is jöttek, és mint egy lehetséges helyszín a Mátrában, Melyik önök szervezte ezt a vizitet? Rácz István. Igen. Most kérdés az, hogy ide egy előszálló 10 km-es hálózatot be lehet rakni, de az az érzésem, hogy be lehet, hogyha ezt kiválasztják, de komolyan vizsgálatokat vesz igénybe. Hát maga a víz, maga a bánya, az két helyen lehet, két fő bejárat, van egy vízszintes, egy kis vonattal, van egy függőleges a másik oldalon. Hát itt innen van a Gyöngyös-Oroszitől a vízszintes, és itt fönt itt a függőleges. És igen, tehát itt voltak a korábbi mérések, 2010 áprilisában néhány napra letettek egy ilyen detektort, itt mért néhány napig, és nagyon jó helyezést értünk el a Szardínia szigeti finnekhez, a spanyolokhoz képest, tehát itt ez a nem is tudom milyen színű, a sötét kék lehet a magyar, tehát pont a 10 és az 1 Hz között, ami az Einstein teleszkóp szempontjából fontos. Itt láthatók a várt, tehát milyen érzékenységet kell teljesíteni, ez az a két görbe a különböző módoknak, tehát ez alatt kell lennie 1 Hz alatt. Úgyhogy a magyar hely az a nagyon jó helyezést ért el. Itt látszik maga a bányának, itt a vízszintes bejárat, itt van egy hosszú akna, és utána egy másik, itt pedig a függőleges bejárat. Két helyen mértek tehát a holland kutatók, valahol itt, ez 1,4 km-re, meg itt 3,8 km-re, és látszik, hogy például a felszínen, de ahhoz, hogy lemegyünk tehát a föld alatt ez a zajszint jelentősen csökken. Tehát érdemes itt a -70, tehát ez itt a 70 méterrel a felszín alatt, ez végig 400 méterrel a felszín alatt ülök. Tehát jelentősen csökken, és egy szeizmikus állomás kialakítását tervezzük, itt kb. 1,3 km-re itt találtunk egy külön szobát, ahol egy megfelelő szeizmométert be lehet helyezni a hosszú távú mérésekre. A Magyar Einstein Teleszkóp Konzorcium működtetésével ezt lehet, látjátok itt a résztvevőket. Hosszú távú mérésekre azért van szükség, mert ez a néhány napos a hely kiválasztáshoz nem elegendő. Tehát egy éves változást szeretnének látni, mielőtt a teljes hely meghatározás. Az Einstein Teleszkóp helyének a meghatározása az
Ezt te írtad el, hogy ez nem tudjuk. Melyiket? Nem kövességet irató? Ez radó. Jó, akkor én azt nem tudom, lehet, hogy én írtam el. Nem, lehet, hogy ahogy írtam Nem, a gép. javítja automatikus. Radó az nem értelmes szó, a rádió meg. Igen. Itt látható az ütemterv. Tehát először a Wignerben állítjuk be ezt a szeizmométert, kiépítjük ott ezt a szeizmikus mérőállomást a bányában, utána a telepítés, és áprilistól várhatók ezek a mérések. Akkor amint rá folyamatosan. Ez még kiválasztás előtt. Igen. De persze, de ez egy fontos lépés a kiválasztáshoz, tehát a hosszú távú szeizmikus adatok szükségesek ahhoz. És ennek a konzorciumnak van büdzséje? Vagy csak minden intézetben tesz valamit az infrastruktúrában, vagy az emberi. Igen, ez egy ilyen... Igen. Pénz nincs, hanem Csak nem. Hát, tehát a Wignerben beruházás, ez megtörtént ennek a beszerzésének, a beszerzése a Wignerből. És meg hát ugye ennek a szeizmikus állomásnak a kiépítése is saját keret. De hát elkerült forrásokról mondani. Hogyha az Einstein-teleszkóp megépül, akkor a gravitációs hullámok közvetlenül tudjuk majd mérni, akkor egy nagyon érdekes gravitációs hullámcsillagászat nevezetű vizsgálati módszer alakulhat ki. Tehát olyan területekről származó információt hoznak ezek a gravitációs hullámok, amelyek elektromágneses megfigyelésekkel nem mindig lehet elérni. Tehát a sűrű közegek, nagyon korai állapotok, és ezeket lehet ezek a gravitációs hullámokkal vizsgálni. Látod ott a rádión, látod azt az ívet, amivel fölmegy egészen 80 fokért. Ez, amit mondtam a előadás előtt. Jó, tehát ez az egésznek a célja, hogy egy új mérési eljárás kerüljön kezünkbe, és hát végszóként szeretném megemlíteni, hogy jövőre, szeptember elején, augusztus végén a csoportunk szervezi ennek az egész nagy kollaborációnak az egyik éves meetingjét. Évente 2 van, és akkor jövőre Magyarországon, Budapesten lesz ennek az egész nagy LIGO community-nek az éves gyűlése. Zárt. Nem, ez nem zárt? Nem, nyilván. Vannak zártülések persze, de alapvetően MVC az azért jó. Igen. Azt szeretném kérdezni, hogy végül is tehát egy előkészítő szakasz van. Igen. Nyilván, hogyha ez Magyarország szóba kerül, és megépülne, akkor itt rengeteg mérnök, tudós dolgozhatnak az egész földön, szükségem van munkára, egy ekkora belőlés működtetés. De amíg előkészül ez az egész, addig szükség van-e magyar kutatókra, meg mérnöki olyan fajta munkára, meg nem kimondottan a gravitációs hullámok ismeretét követel. Ilyen fejlesztésekre gondolsz? Akár. Hát igen, most nagyon erős tehát a lézereknek a fejlesztése, hogy milyen lézer, hogyan menjen, akkor mondtam, ezek a tükröknek a bevonása. Ezt nem csináljuk, igen. Tehát ezt Európában máshol csinálják. Tehát ebbe be lehetne szállni? Igen, hogyha lenne itt valami, igen, akkor ez be lehet menni. Felfüggesztés akár még technikai igen. gépészművek ismereteket tudnak. Igen. Ha ide jönnének ezen volumen, de az elivel összemérhető? Igen. Ez a szem. Még nem. Szerintem ez az alácélom összemérhető. Nem hiszem. Valakkora? Nem. Ekkora büdzsé. Hát egy sajtóanyagot olvastam, ahol az egész teljes kiépítés az 4 milliárd euró. Tehát amikor már az egész minden meg van. Nem az több. Ez egész 100 milliós. De ugye ez a teljes. De mondom, mostanában tehát a lézerekről nagyon sokat beszéltek, a technikáról, ezen a gyűlésen, ahol múlt héten voltam. Tehát azok olyan fejlesztésekről, hogy mit tegyenek, de akkor külön egy fél napot foglalkoztak azzal, hogy ezek a cukröket külön kell megfelelően polírozni, meg hogy milyen anyagokkal kell bevonni, hogy jó legyen.
ezek minden ilyen részfalata ezek a technikának. Ha valahol be tudunk szállni, azt természetesen. Pont ez minél sokba kerül, van kevés esélyünk szerintem. Nem? Minél többe kerül, annál kisebb az esély, hogy megszerezzük. Jó véleményen voltak egyébként a közösség. Tehát mondták, hogy nagyon jó a bányának a tulajdonság, szerzők tulajdonságai, és nagyon, nagyon dicsérték. Tehát maga a közösségen belül Magyarországnak jó megítélése van szerintem. Vissza tudsz menni, hogy ki fognak lenni? Másik kicsit elvonatkoztató, tehát ettől más jellegű kérdés. Ha jól látom, akkor az amerikaiak itt most beelőztek. Abban az értelemben, hogy ha valaki detektál orientációsan, valószínűleg ők lesznek az első. Igen. Tehát ők fogják kapni ezért a negatívet. Vagy ha csak nem az európaiak az űrdetektálással az ami egyszerre indul. Azt mondtad az űr. Jól értem? Hát ezt azért nem tudom, hogy azzal az európaival tudnak-e hullámokat detektálni. Csak a technikát próbálják ki, nem lesz nem lesz. Akkor az amerikai kedven egyértelműen. És ha ez megvan, akkor is, tehát azt mondtad, az elősegíti, hogy az Einstein teleszkóp meg. Igen. Tehát nem visszavet egy jogosan megértítus. Nem. Pont fordítva. Igen. Mert akkor tényleg kinyílik az ablak, hogy ez a fajta új mérési módszer, az írtam az szükségeség. Igen. És ebben nem tudok az amerikai előzni, azt mondjuk, hogy is építünk egy jelentős. Igen, ez jó kérdés, tehát az amerikai Einstein teleszkópról nem hallottam, de valószínűleg ott is van ilyen terv. Lehet, hogy a Maki megcáfolt. Tehát a Lizából például 2 oknyát léptek ki az amerikai, a 2 fő okukból. Az egyik, hogy ami hülyeség, meg tudományosan hülyeség, hogy amíg a Földön nem detektáltak, addig nem küldve meg föl, de az igazi ok az a Gravity Fog B volt. Hogy ott ugye minden kutyafülét beígértek, és nem tudták teljesíteni. A Gravity Fog B, igen, az minden egyéb híreszteléssel ellentétben egy óriási kudarc volt. És azt mondta, hát figyelj, ott ugye 2-t kellett mérni, és azt mondták, hogy a másik effektus, ami 2 nagyságrendel kisebb, ők azt is meg fogják mérni. És az első effektust ők mindenki tudta, hogy lesz, ezért azt megmérték, és a másodikat sehogy nem tudták ki. Ez technikai hiba, vagy pedig elméleti? Most, hogy hazudtak, vagy nem hazudtak? A vezető csillag ingbolygott valószínűleg valami gyengéket is tehát egy ilyen hiba volt a Gravity Fog B-re. De azt hiszem, hogy nem is egy, hanem szóval majdnem 2 nagyságrend, de nem tudtak hozni, amit ígértek. Állítólag egy évvel később lehozták, hogy a statisztikus vizsgálat, hogy a jel kisebb volt, mint az alja, a vezércsillag ingbolygásáról származó pozícióváltás, de hogy a statisztikus analízis kimutatta, hogy benne van. Tehát ugye Altrel, ez is Altrelesek, leszerepeltetés. Illetve hát ugye ez évek hosszú során megy, tehát ugye a NASA-nál még az van, és azért fognak beelőzni, nem tudom, hogy kiépítenek. Tehát ott ugye vagy egyetemek összeállnak és építenek valami, távcsöveket tudnak építeni, de ez óriási, hogy ezt nem fogják csinálni. A NASA meg azért nem fogja csinálni, mert ott most a büdzsének több mint a fele a James Webb-re megy el. Tehát ez az új űrtávcső. Tehát amikor ezen vaciláltak, ugye ugyanaz, mint az SSC is, már 40%-át elkötötték a pénznek, azt mondták, le vagytok ejtve, kész, nem költünk többet. Itt is komolyan fölmerült az, hogy leállítják az egészet, de mivel a Hubble Space Telescope az viszont valami sikeres volt, és ez viszonyatosan fog menni nekik, ezért úgy döntöttek, hogy ez marad, de mielőtt a döntés megvolt, már azt mondták, hogy oké, de hogyha ez megvan, akkor egyetlen nagy projekt nem lesz a NASA-nál. Tehát ez most mondom több mint tehát 60%-át viszi a büdzsének 8 éven keresztül. Tehát csak közepes és kis projektek mehetnek már. Igen. Egy kérdésem nekem is lennék a tudományos tudatossággal kapcsolatban. Tehát most jó, növeljük egy nagyságrendben az érzékenység, és akkor megint akkor még menni lejjebb. Tehát ugye hol tartanak az elméleti számítások, az elméleti összhangok. Vannak olyan gyanús források, hogyha egy nagyságrendben tudnánk növelni az érzékenységet, akkor arról jövő jelet már ki kellene mutatni, és nem akkor hagyjuk nyugodtan abban az egészet, mert akkor az elmélettel sem állunk tisztában. Szóval valami ilyen átgondoláson, vagy csak menjünk, még egyet húzunk rajta, és legyen még fontos.
Nem, de hát ezeket jól tudják, ezeket a spirálozó kettősöket, meg a nem forgó neutratokat, ezeket jól tudják kezelni elméletileg. Tehát eddig még oké, Igen. még nem tartunk ott, hogy detektáljuk. Igen. De azt mondom, tehát amikor ugye 2010-ben álltak le, Igen. akkor már az volt, hogy megvan az az érzékenység, hogy ezeket lássuk, vagy nem. Igen, de nem láttak. De nem láttak. Igen. És nincs ellen ilyen live becslés, hogy hát most azért... De ugye mondogattak el, hogy 3 havonta kell egyet látni, és Igen. akkor 2 év alatt mitől nem láttak egyet sem. Igen, de maguk azok az időszakok, amikor tényleg jó volt, az nagyon kicsi volt. Nem folyamatosan 2 évig, hanem szakaszokban indult. Tehát ez nem volt olyan erős. És a végén látod, amikor csapta meg a 2 nap nem csinálta. kell. Mennyivel előtte őket? Tehát összesen hány óra vagy hány nap, amikor már ugye látod a jelet, kezd erősödni, és a végén leáll. Hát ez a néhány szekundum. Néhány szekundum csak. Igen. Tehát volt ugye a koincidencia bőrsztökkel, a gamma-bőrsztökkel, igen, és ott néhány szekundumra nézték vissza. Tehát nem napokon gyorsul. De nem volt egyik sem. Én azt hallottam, hogy van egy elmélet, hogy nem fogunk semmit össze. Például a Rácz István, ha jól tudom, hogy ez itt teljesen rossz. Én is azt mondom. És mi? Én is akarom. Hát Rácz István szerint, és hát ahogy jól értem, tehát rossz mennyiséget mérnek. Nem ezt a hát kell mérni, hanem annak a második kilózóváltát, ami... Ezt tudnák még? Hát azt is ki lehet szedni a jelből. Ugyanebből? Igen. Hát megvan a HT és a játszadolgozás kérdése lenne a végén, csak egyszer, és akkor ezt mondjuk olyan vették ezt a javaslatát? De itt letárolják az adatokat? Igen. Tehát itt nincs olyan adatvesztés, mint a részesek fizikusoknál. Nincsen, megvan. Tehát itt megvan. Ez alapján újra lehetne elemezni a meglévő adatokat? Igen. Csinálja valaki? Nyilvánosak ezek a... Hát meg kell szerezni a jogot, hogy megkapja. Kollaboráció belül. Hát a kollaboráció Igen, belül persze. új megravitációs processzárt. Igen, az állítás, hogy ez a HT, ez gyésfüggő. Viszont a másik deriváció az már megvan. Hát tudom, ez a minden nagyobb a frekvencia, annál a másik időbeli látni, viszont ez legalább a domára jön a szorzónak. Igen. Úgyhogy a nagy frekvenciás jeleknél lehet, hogy ez így van. Bocs, azt mondod, hogy így függő, de hát már mindent kitranszformál. Nem? Könyvük sem? Igen, valami. Akkor most bocsánat, ha nincs valami kérdés, nincs, akkor a hivatalos részét a berontásunknak befejezetnek nyilvánítom, és köszönöm szépen a felvételt, nagyon érdekes volt. A népsort azért gyűjtöttük, hogy megtudjuk, hogy ki az, akit érdekel ez, és esetleg, hát szeretnénk, akit érdekel, hírlevelet küldeni a következő előadásokról, tehát közvetlenül érdekel, természetesen. Ehhez majd e-mail címet is Be lehet lépni az Egyesületbe is, azon kívül pedig, akik a téli időszakban pedig már itt osztogattam ezt az iskolával kapcsolatban, aki bemelegítésként, tehát ez egy iskola, a nulláról nincsen, de lineáris algebra ismereteket az úrizban belőle nem is automatizációs, általános oktatásánál nem lesz szó, nagyon kicsike, hanem alapvetően relativitásig. Például a klasszikus galilei relativisztikus kontinuitás vezérában milyen szerepet hát lehet használni is lehet használni és akkor köszönjük a Bertalanul megjelenést, meg mindent, akiket itt láthatunk. Mondjuk ellen itt látok újra.